Sziasztok! Köszöntünk titeket a következő adásunkban. Szokásos, megköszönjük a rengeteg pozitív kommentet. Most a legutóbbi videónkhoz elképesztő mennyiségű pozitív kommentet kaptunk. Gyertek nyugodtan! Nem szabad őznöm, csak alznom. Tényleg köszönjük szépen, sose gondoltuk volna, hogy ennek ekkora sikere lesz. Onnan kezdjük a mostani műsort, ahol az előzőt abba hagytuk. Kígyóbűvölő barátunknak az E23-a, amit elkészült az autó, és szerettük volna megmutatni, hogy milyen lett, mert elképesztően jó állású autó lett. Lesz egy pár fotót is majd csinálunk róla, de majd a vágóképeken látni fogjátok, hogy milyen kurva jó állása lett az autónak, és hogy ezért szeretjük a klasszikus autókat, mivel egy kis ültetés, illetve egy felnivel, meg egy jól megőrzött állapottal egy olyan szemedgyönyörködtető autót lehet belőlük csinálni, hogy általában ennek az autónak is látván az összes száj tátva marad. Jöttem vérnyomást állítani. Általunk felújított 330i abszolút a célegyenesben van, persze hol akadunk meg, magyar bürokrácia, szeretnénk a színváltozást, automatáról manuál lett, illetve egy TÜV által jóváhagyott Gevindét szeretnénk hivatalosítani, és még senki nem tudott se időpontot adni, meg nem tudják, hogy pontosan, meg hagyjuk is inkább az egészet. Várunk még egy fényszóróra, rendeltünk bele gyári vadonat újat, mivel nem akartunk kínlódni a bontott facelift coupé xenon fényszóróval, kap két gyári új fényszórót, ha minden igaz, akkor hét második felében meg fog jönni. Az autó egyébként eléggé már a finishben van, de úgyis fogtok látni még róla a finish részét is, mert mint ahogy az előző adásban is már beszéltünk, több forgatási nap lesz, még több anyaggal. Ja, meg ami nagyon-nagyon fontos, hogy nagyon féltünk attól, hogy az adásnak a hosszúsága nem nagyon fog tetszeni nektek, de ott is elképesztő mennyiségű pozitív dolgot kaptunk. Nem gondoltuk volna, hogy egy ilyen hosszabb műsort is ennyien fogtok megnézni, de minden esetre köszönjük. M6, E24 M6, egy nagyon patináns állapotban van az autó, de egy komplexebb felújítást fog kapni. Menni fognak vele nem soká egy ilyen Balkán klasszik túrára. Ilyen pillanatban egy ilyen kis frissítést, illetve egy üzembiztonságot le fognak vele csavarni, körülbelül 1500 kilométert. Egy kis üzembiztos autót fogunk bele csinálni, és aztán jön vissza hozzánk a téli időszakban, teljesen fel lesz újítva, a karosszériája, motor, futómű, meg amik szükségesek. Egyébként egy nagyon-nagyon jó állapotú autó. Sziasztok! Lászlói Róbert vagyok, egy új autószerelő itt a Kárai Exkluzívnál, és egy M6-oson csinálok egy frissítést, ugyanis egy ilyen kelet-európai túrára mennek a tulajdonosai vele, és megkérték, hogy nézzük át előtte, hogy olajcserét csinálunk rajta, átnézzük az alját, fékeket, kerékcsapágyakat, és hogyha visszatérnek erről a túráról, valószínűleg egy nagyobb volumenű felújításba kezdünk ezzel az autóval kapcsolatban. Köszönjük a fő szponzorunknak, a féktisztítóknak. 8-asunk, abszolút az OT vizsga a cél az autóval.
vágóképeken látni fogjátok, hogy mit szedtünk szét rajta. Egyébként 55 000 kilométer van az autóba, japán import ő is. Rozsda az abszolút nulla, illetve az egész állapota elég újszerű, de azért látszódik már, inkább azt mondanám, hogy a kor, ami nem is a futás teljesítmény, de azért ezeknél az autóknál hiába van kevés kilométer, nagyon sok ilyesmivel találkozunk, de a szilentek csak előregednek, fékcsövek, szétrepedeznek és társai. Egy ilyen jellegű felújítás lesz az autón, de úgyis őt is látni fogjátok ebben az állapotában is, illetve már mikor készül. Ezen kívül menni fogunk versenyezni, Trackwood, azt hiszem, hogy 25-26 talán? 26-27, augusztus 26-27 Trackwood, vagy a régi klasszikust idéz még Trankwood. Előbányáztuk a drift autónkat, abszolút a nézők, illetve a magunk szórakoztatása a cél. Nagyon erős mezőny lesz, azért mondhatni, hogy több mint 2 éve már nem voltam semmilyen drift rendezvényen, nem várunk nagy csodát, tényleg elmegy a csapat, jön a család, ismerősök, barátok, tényleg egy ilyen abszolút saját magunkat fogjuk szórakoztatni, meg a közönséget, amennyire az tőlünk telik. Pécsi hegyi versenyen szenvedett egy kisebb karosszéria hibát, azt orvosoljuk majd, meg a motornak egy átnézési folyamata, meg egy-két megerősítés még, hogy bírja a strapát, szívótorkot erősítünk, a vízrendszert alakítunk át, meg az egész futóművet át kell vizsgálni, hogy biztonságosan elbírjon menni a fal mellett majd. Sziasztok, jó napot kívánok! Ezt az állványt kaptuk felújításra, teljes körű felújítást igényel. Amint látjátok, az összes alkatrész le van róla szedve, el lett küldve szinterezni, kadmiumozni. A felmerülő problémákat orvosolnunk kell majd, hogy minél biztonságosabban tudjunk vele közlekedni. Úgyhogy kap egy alvázvédelmet, üregvédelmet és a új csavarokat, akkor hát mit mondjak róla másnap? Igen. Hát úgy, tehát a gyárinál is lényegesebb, jobb legyen az alja, úgy, ahogy megszoktátok tőlünk, tehát törekszünk a legjobb munkát kiadni a kezünkből. Nézzétek meg egy hét múlva. A 36 versenyautónk szintén célegyenesben van. Itt van egyébként Kulin Feri nálunk, indítja az autókat. Onnan az emelőről hiányzik a M3-unk, de őt is látni fogjátok, hogy már kint jár. Ő is abszolút célegyenesben van, tökéletesen jár, beindul, programozás. Elkészültek a féknyergeit, amit nagyon-nagyon köszönjük Fehér Petiéknek. Eszméletlenül jól sikerült, példaértékű munka. Tulajdonképpen az egész autó célegyenesben van. Szerintem 1-2 hét és egy kumodarasi versenyen kipróbáljuk az autót is, meg persze magunkat is, hogy mit felejtettünk. Szokás szerint kijövünk az udvarra is egy picit szétnézni. Van egy R32-es Golf, hála Istennek nincs rajta semmi szerelgetni való, csak a médiásunk
ezzel az autóval jött. Ezen kívül el lett indítva az E46 versenyautónk, amit már azért adások óta láthattátok. Finishben van az autó, Colin Ferry jött le beprogramozni, illetve egy ilyen arab programot csinálni, el lett indítva, a hangja szerintem szenzációs lett. Van egy Merci projektünk is, amiről már többször hallhattatok, így a műsorban eddig még nem nagyon beszéltünk róla, C280, ő is a klasszik versenyautós vonalat fogja erősíteni. A Clarkson név, aki a sportautót annak idén olvasta, illetve bármilyen német vagy bármilyen nyugat-európai tuning magazint szerintem ilyen 2000-es évek közepén, annak a Clarkson tuning céget nem kell bemutatni. Őtőlük vettünk egy jó pár alkatrészt a motorhoz. Nekik volt, ők annak idején nagyon sok munkát, illetve fejlesztést vittek ebbe a C280-as típusba. A Wössner csinál nekünk egyedi dugattyúkat, de ő is haladni fog most már elég komoly léptékekkel. Audink az egy-két egyedileg gyártott BAK, illetve CNC-vel készült alkatrészre várunk, utána megy bele a motor, illetve lesz egy próba összeszerelés, mint amit már az előző adásban is említettem, ő is egy nagyon komoly kis autó lesz, abszolút a klasszik BMW vonal. Ezen kívül már a forgatón lévő 324i MTEC 2-nknek elkészült az alja, illetve belseje, bekerült alá a futómű, őt is elkezdjük rakosgatni össze. Meglepő módon egyébként több nyugat-európai ember érdeklődött így a videó alapján az autóról, hogy eladó lesz-e az autó. Jövünk tovább az udvaron nézelődni. A E34 a Rohadjon meg Kárai Peti című rovatot erősíti. 6 henger, M5 sportbelső, saját részre vásároltuk az autót, mielőtt megkérdeznétek, igen, eladó lesz. Egy pár apróságot meg szeretnénk az autón csinálni, összességében egy nem rossz állapotú autó, de azért van vele foglalkozni való, ő egy értékesítésre váró autó. Beszéltünk a videóban egy L91 330D gyári M-Pak, ő a saját rohangászós autóm, ő is elkészült. Szeretném, hogy vágóképeken lássátok, hogy miből mi lett, mennyire volt sérülve az autó, hogy lett megoldva. Ő egy saját felhasználású járgány. Ezen kívül előkerült a Oliva Green E36-unk, illetve amit már említettem, hogy van egy kézi 6-os 3.2 M3-unk teljes felújításra, mind a kettővel elkezdünk foglalkozni. Az E36-ba készülni fog egy új belső. A belsejét egyébként többször meghirdettünk, nagyon-nagyon sok érdeklődő volt rá. Kb. 5 embernek elküldtem a bankszámlaszámomat, hogy utaljuk, tesó, stb. Hát sajnos nem ért ide semmi, illetve senki. Érkezett egy E30-unk felújításra, eszméletlenül gyárias az autó, meg ami még nagyon nagy kuriózum benne, hogy olyan mennyiségű extra van benne ebbe az egy autóba, mint itt a telepen az összes E30-ba sincs összesen annyi. Áruljuk a páromnak a miniét, nem váltak be a hozzáfűzött reményeink, egy picit kicsi egy családnak ez a kocsi. Sajnos mikor próbáltam a páromnak ezt forszírozni, ő neki nem jött át. Csak egy érdekes sztori, hogy volt rá egy érdeklődő, egy hölgy, nem tudták, hogy hol van Orosháza. Mondtuk, hogy Kecskebéttől Földútval, úgyhogy ne is jöjjenek még véletlenül se. Felvittük az autót több 100 kilométerre, hogy megmutassuk, úgy gondoltuk, hogy jókodunk. Fent a találkozási helyen mondták neki, hogy tulajdonképpen egy valamilyen Kiátra ők el akarnák cserélni, hogy milyen érdekes, meg milyen vicces, vagyis nem vicces, talán inkább sírni kéne rajta, hogy nem tudták volna azt mondani telefonban, hogy figyelj, nekünk van egy cserénk, érdekel, nem érdekel, el tudtuk volna dönteni, nem érdekel ők nekik. Körülbelül
2 hétig tartottuk a kapcsolatot, 26-szor beszéltünk velük, egyszer meg nem említették, hogy tulajdonképpen nem is készpénzes vásárlók, csak hogy milyen világot élünk, és hogy ez mennyire szánalmas ebbe az országba. Ezen kívül van még 1-2 fiatalabb autó itt nálunk, amit meg Mazsinak a törött Audia van itt, de az 10. rangú. Ezen kívül még az első elkészült Laguna Secánk, amit több videóban is láttattatok, illetve a jó bevállalt forgalomba helyezős vállalkozó összetörte az autót állítólag Németországban, mindegy, hagyjuk is, elég per, illetve botrány lett belőle. Sajnos ismét a magyar bürokrácia, körülbelül 2,5 hónapra kaptunk magyar vizsgaidőpontot, az autó arra vár. Azért vannak jelen pillanatban ezek a kerekek, csak rá vannak téve, egyébként tök jól áll az autónak, de úgy néz ki, hogy 1-2 héten belül véget ér az autónak a káváriája, úgyhogy őt is át tudjuk majd adni. Egy Lada, nagyon-nagyon korrektek voltak, egy ilyen veterános vagy egy ilyen, nem is tudom melyik csoportba kitettem, hogy körülbelül mit érhet egy olyan Lada, ami az első tulajdonosától származik, belseje teljesen gyári, nem nagyon volt foltozgatva az autó, nem nagyon volt kókányolva, nem az volt a segítség, hogy figyelj, ér 100 000, 200 000, 300 000 vagy ennyit, egyből mindenki, ő szerintük ez már volt csinálva. Engem naponta 200 ember hív fel tanácsokért, és a napomnak a 90%-a avval megy el, hogy tanácsokat osztogatok, és boldogan teszem, és nincs bele probléma, és örömet okoz. Itt a csoportban az volt a legelső, hogy nézzem meg a sárvédő, már más színű, meg stb. Nem az, hogy figyelj, így ér 200 000 forintot, vagy 300, vagy tök mindegy, csak nagyon sok szerelővel beszélgetek, illetve aki emberekkel foglalkozik, tényleg pokoli világot élünk, főleg ebbe az autós berkekbe, hogy milyen emberek, illetve milyen, hagyjuk is inkább, E46 M3 Cabrio, értékesítésre került vissza hozzánk az autó, esetleg, hogyha valakinek kell egy jó E46 M3 Cabrio, akkor itt a lehetőség, lehet egyet vásárolni, illetve az Alpinánk, ami mondhatni, hogy most már tényleg a mi Alpinánk lett, csak azt néztem, hogy Alpina, pontosan milyen Alpina, hogy nehogy összekeverjem, hogy valaki hülyének nézzen. A tesztelős videókban már beszéltem róla, hogy tényleg mennyire jó autó és mennyire a szívünkhöz nőtt. Azt mondják, ez olyan, mint a biciklizés, nem lehetett érteni.
komfortos rugózása. Igen, Versenyautóhoz képest. Csináltam egy kis délutáni programot, tessék. Kérlek szépen, mindjárt meglátjuk működés közben, de szerintem Hogy dossuk le ezt? Ez egy külön csapat, ami ilyen szervezet. Egy pucs lesz. Dunaföldváron beletoltuk a Dunába. Jó. Dunaföldön a Tiszába? Aha. Az lesz a jó. Ez amikor szoktuk átmenni a Tiszán Csongrádon, mindig szoktam mondani, hogy gyerekek, jobbra a Tisza, balra meg a Duna látható. Annyira berúgtam, felmászott egy villanykaróra, leszettem egy zászlót, leugrott és átmutattam. ennyire bátor voltál. Annyira berúgtam. Ez érdekes szám volt a sávú is menetem, valami küzdető És gyerek. nők voltak, Mindenhol voltak. fiatal lányok. Amúgy nézd csak, hogy veszek téged, benne leszel a legújabb sorban. Az vannak ilyen. Anyádék megvernek ott voltam. Az Károly Petesz ki szokta tűzni valahova egyébként? Hát azt mondom, megmutatom oda. Nincs meg a főnöködnek a száma? De föl is tudjuk írni. Úgy sincsen se szabadság, se beteg szabadság, se távpén. Nem tudsz csinálni egy sajtos tejfölös fokhagymával? Sok porszkorra. Én olyat nem iszok. Én sem. Akkor az a egri az enyém. Mi az, hogy nem bírod? Mert ezt nem tudom annyit, hogy beokáltam tőle, és nem tudok már. Meg gondold azt, hogy más. Nem bírom. Hallod, megiszom, hogy nem iszik meg, azt mondták. Peti, láttam a TikTokon, hogy kell. Nem tudom megint. Nem az, hogy föl kell készíteni a testet, hanem meg kell csinálni. Nézd már, Dani! Mászik a ne vegye észre a testet. Nem ez az első, amikor megpróbálkozok vele, de nem. Én majdnem. Mint ahogy a próbakör során láttátok, sikerült eltörtnünk a kocsinak mind a két féltengelyét. Ez egyébként az autónál már hosszú évek óta fennálló probléma. Kovács Zoli így, hát nem is tudom, egy 6 év után egy 3,5 óra alatt orvosolta ezt a problémát. Reméljük, hogy ez most már egy sokkal stabilabb setup lesz, mint az előző gyári féltengelyek. Ezen kívül ideértünk a versenyre, kipakoltunk, elkészítettük a depónkat. Szokás szerint azért a 4 órás indulásból lett fél hatos indulás, de ideértünk és rendben van minden. Készül a vacsora, elfogyott egy-két pohár pálinka, de nem soká fekszünk lefele aludni.
Sziasztok! Elkezdődött a pénteki edzésnap, illetve a mai nap lesz a kvalifikáció is. Szántos Zoli barátommal így félig meddig közösen tanácsokat ad, mert elég régen nem ültem versenyautóban, meg így nálunk akar aludni, mondjuk még helyen nincs, de meg úgy horkol, mint hogyha egy MTZ járna alapjáraton a buszba, de majd meglátjuk. A mai nap elég gyorsan, vagyis elég sűrűn telik. Voltunk versenyzőigazításon, most a Pro 2-nek az edzése megy, nem soká kezdődik a Pro edzés is. Nagyjából beállígattuk a guminyomásainkat, egy-két tanácsot megfogadtunk Zolitól, aztán meglátjuk. Nem vagyunk semmilyen nagy elvárással itt a mostani hétvégétől, de meglátjuk. Nagyon erős a mezőny, rengeteg nemzetközi pilóta van, de menet közben kiderül, hogy mennyire leszünk sikeresek. Voltunk gépátvételen is az autóval, nagyon pozitívan fogadtam, hogy mindenki olyan nagyon szívélyesen vagy nagy szeretettel üdvözölt, hogy évek óta nem voltunk driftversenyen és hogy itt vagyunk. Egy pár apróságot meg kellett csinálni a kocsi, mivel nem volt féklámpa, meg egy-két ilyen kis fiszlicsári dolog, sikerült orvosolni. De kérdezzük meg Zolit is, mert egyébként lehet, hogy neki egy picit nagyobb tervei vannak ezzel a hétvégével. A tavalyi évnek a Pro kategóriának ő a drift bajnoka, lehet, hogy ő egy picit nagyobb tervekkel van, mint mi. Sziasztok! Szántos Zoli vagyok. Vannak tervek, de igazából én is úgy jöttem el erre a versenyre, hogy mivel idén ez az első versenyem, mert a gyermekeim go-kart versenyeit támogattam, ezért én is tök lazán vagyok, és élvezni szeretném az egészet. Meddinek igyekszek a legtöbb tanácsot adni, mert ha jól tudom, vagy driftautóban nem is tudom, 2 éve talán nem ültél, vagy hogy volt Peti körülbelül, vagy driftversenyen nem vettél részt, úgyhogy igyekszek a legjobb tudásom szerint így a pálya adottsághoz mérten a legjobb állításokat elmondani. Régen egyébként nagyon sokat versenyeztünk együtt, meg jártunk külföldre, Horvátország, stb. Jó volt, igen. A swinger klubokba. Hát, igen. Most már ez nem annyira publikus, de igen. Úgyhogy a tervek azok igazából az, hogy élvezzük. Jó legyen, jussunk be a versenybe, első kvalifikáció, ugye ott, mivel 60 fő van nagyjából a Pro mezőnyben, ezért a 32-be való bejutás is már egy nagy szenzáció, hogyha sikerül. Azon leszünk, hogy nem is, hogy sikerüljön, de valahol elől végezzünk, mert a versenyben az nem mindegy, hogy 32-ként kvalifikálunk, vagy 10-ként, vagy akár elsőként, nyilván. Úgyhogy szurkoljatok! A Magis házhoz hozza az alkatrészeket. Mai napnak úgymond az edzés részére a végére értünk, sajnos nem túl sokat tudtunk menni, mert elképesztő mennyiségű pilóta van, meg volt egy kis fejetlenség is a depóba, úgyhogy ha jól számoltam, 6-szor tudtam felmenni a pályára. Azért ez így egy pár év kihagyás után egy picit azért kevésnek ítélem, de meglátjuk. Elég jól eltaláltam egyébként a pályán. Jön a kvalifikáció, próbálunk minél jobb eredményt elérni, meglátjuk. Az autó az ismét hibátlanul teljesített. Annak ellenére nem túl sokat tudtam menni a pályán, de ettől függetlenül azért volt igénybevétel, mivel
órákat álltunk sorba a 40 fokba, ahol azért folyamatosan járt az autó, indítgattuk jobbra-balra, stb. Nem volt vele semmilyen probléma, a fiúk felkészítették a kvalira, leellenőriztük a új féltengelyfejlesztésünket, E34 M5 féltengelyt kapott az autó, nagyon jólnak tűnik, meglátjuk, reméljük, hogy bírni fogja. Sokkal jobb volt a kezdés. Az teljesen ilyen... Mondtam, én már mondom, gáz, akkor nyomtad a gázt, utána tényleg úgy azt szépen beúztad. Itt előttünk lévő volt egy kicsit rosszabb, de ezt nem látták, mert nem látták senkinek nem látták. Most nem... Azt is mondta a speaker is, hogy nem volt rossz. Az elsőre is azt mondta, csak kicsit lagyul, hogy az elején azt nem tudtam, hogy hol kell elindítani. Vagy volt vele mindegy, nem? Arra is azt mondta. Nagyon szép volt. Ismételten bebizonyosodott, hogy évekkel ezelőtt miért hagytuk abba ezt a sportot. A klasszikus driftes történet, te úgy érzed, hogy nagyon jót mentél, meg hogy nem voltál rossz, és 34-nek sikerült bekvalifikálnunk, ami azt jelenti, hogy megyünk haza. Mondhatni, hogy persze csalódott az ember, így jó pár évnyi nem driftelés miatt nem számítottunk azért nagy csodára, de így a látottak alapján meg rengetegen estek, keltek a pályán. Máshogy látták a bírák ezt a dolgot, de ettől függetlenül remekül éreztük magunkat. Van egy jó pár olyan kollégánk, aki még nem volt velünk, akik az elmúlt évben csatlakoztak hozzánk. Ők nem voltak még velünk driftversenyen, nekik nagyon-nagyon-nagyon tetszett, meg mint ahogy gondolom majd a videó egy picit vissza fogja adni, egy elképesztően jó hangulatú kis hétvégét töltött el így a csapat. Egy ilyen kis csapatépítőre nagyon jó volt, nagyon jól érezték magukat a srácok. Most pedig megyünk az állatkertbe a családdal, úgyhogy ez lesz a hétvége fénypontja számomra. Hazaértünk driftről, itt azért egy picit már vidámabb volt a hangulat, illetve kihevertük ezt a driftes csalódásokat.
Mint ahogy láthatjátok, itt a műhelyben elkészült közben mármint úgy elkészült, hogy inkább a 46-ra gondolok, hogy elkészült, a 34-ünkkel már többször találkozhattatok. Annyi változást van rajta, hogy van egy OT-rendszám rajta. Óriási sikere volt ennek az autónknak is a vizsgán. Még majdnem, hogy a járókelők is belettek hívva az autóklubhoz, illetve le lettek hívva az aknába. Nagyon megdicsérték a csapatunkat, amit innen is nagyon szépen köszönünk, mert van több olyan vizsgabiztos is, vagy aki ott volt, aki követi a munkásságunkat. Mikor német papírra rárultuk, akkor mindenki OT-vizsgás autót szeretett volna. Most, hogy OT-vizsgája van, gondolom, most mindenki majd német papírosan szerette volna megvenni. Na mindegy, most egyébként használgatom is az autót. Volt még rajta egy-két finomítgatni való, de imádjuk, ebben voltunk már a családdal oda hétvégén egy picit kirándulni, úgyhogy imádjuk. És elkészült én bátran kimerem jelenteni, hogy a 2022-es évünknek az egyik legjobb projektje. Egy E46-30i, de hallottatok már róla azért az előző adásokban. Most elkészült az autó, egy-két apró finomítgatás van rajta, még egy-két műanyag hiányzik, illetve még a felniket szeretnénk rendbe tenni, de összességében elkészült az autó. Úgy gondoljuk, hogy egy remek mű lett, de majd megmondjátok ti is a véleményeteket róla. Sokan hiányoltátok a Kárai Peti. Petike mellett nem beszélünk csúnyán. Jött egy jó pár új szerzemény, de nem akarjuk a mai adást, vagy a havi adást ebben hosszabbítani. Úgyhogy ez egy következő epizódban lesz a Rohadjon meg Kárai Peti című rovatunk. A Kárai Peti megmondja, viszont ott gyorsan egy pár gondolatra kitérnék, hogy Kárai Peti megmondja előtt még egy apró kis nüansz, jelentsen a szó bármit is. Az előző adásunkban, mikor beszéltünk ez a Google-ös értékelésekről, amit kaptunk egy csillagot egy olyan monológgal, hogy nem is értettük, hogy miért, és nem jelentkezett az úriember, vagyis ahogy jöttek sorra a projektek, egy úriembert visszahívtunk és megbeszéltünk vele időpontot, és utána hitegetett mindenféle napokkal, mikor mehetünk a kocsiért. Na mindegy, mint ahogy említettem is, ha jól emlékszem, eltűnt az egy csillagunk, de hogy a videóban megemlítettem, visszatért az egy csillag, úgyhogy milyen érdekes az ilyen fotel travolták, vagy olyan emberek, akik így a fotelből minősítik az ember munkáját, amit évtizedek óta épít napi 10 óra munkával. Na mindegy, ez csak egy apró kis mellékvágány volt. Innen is nagyon szépen köszönjük az egy csillagot, büszke lehetsz magadra. Pont egy ügyfelünk, aki velünk újítatott fel egy autót, ilyen poénosan hívott fel és mondta, hogy mesélte a kis társaságába, hogy Káraiéknál van az autó, és hogy hú, az biztos, hogy drága volt, meg hogy biztos, hogy nem is tudom, hogy fogalmazott, de jót rögtünk, és aztán ő is elmondta nekik saját szavával. Még egyszer, egy olyan ügyfélről beszélünk egyébként, aki elvitte ide az autót, ott állt másfél évet, a vadonatúj akkumulátorától kezdve az üzemanyagot, az alkatrészektől kezdve mindent elloptak, utána onnan elment egy másik műhelybe, ott is az autó állt 3-4 évet, nem történt semmi változás, mi durván egy 2,5 hónap alatt összeraktuk az autót, abban a minőséggel, amivel mi szoktuk, és akkor ilyenkor kérdezem meg, hogy mi a drága, hogy rengetegen hívtok fel egyébként, hogy hány forintos órabérbe dolgozunk. Jelen pillanatban 12 000 forint plusz áfás óradíjba dolgozunk, csak hogy ez a drágás dolog, hogy mi manapság a drága, amikor egy hamburger 3-4 ezer forint, meg elmész a családdal vacsorázni, és 3-4 fővel fizetsz 20-30-40 ezret, vagy hogy mi a drága a mai világban. Csak azt kérdezem, hogy mi a jobb, hogyha valóban elviszed az autót, és rossz minőségben, jobb esetben elkészül, de az esetek túlnyomó részében nem, vagy azt, hogy kifizetsz egy 20-30%-kal többet, elkészül az autód,
mondhatni egy elég jó minőségben, számlát kapsz róla, mindenféle dokumentációt kapsz róla, bármikor fel tudsz hívni, mikor bajod van, mikor valami nyikorgást hallasz, mindig a rendelkezésre állunk. Aki ismer minket, az tudja, hogy aki velünk dolgozik, hogy a ügyfélkezelésünk az még nálunk sokkal tehetősebb, vagy sokkal nagyobb tapasztalattal bíró pénzügyi szférából jövő üzletembereket is meglep. Mi így csináljuk, csak ez, hogy jelen pillanatban mi a drága, vagy hogy ki a drága, ezt szerintem ez borzalmasan szubjektív, vagy ezt nem lehet így eldönteni. El kell dönteni valakinek, hogy elviszi valahova és soha nem készül el, ellenben nem olyan sok pénzbe kerül, vagy belekerül X összegbe, de viszont elkészül az autó, vagy pont ebben szoktunk példálozni, és tényleg nem akarnék senkit semmilyen iparágban megbántani senkit, mert senkivel nincsen semmi bajom, csak pont az egyik barátomnál burkoltak, és mondta, hogy nem is tudom, milyen 6 vagy 10 000 forint körül tették le négyzetméterét a burkolólapnak, úgyhogy meg kell venni a ragasztót, mindent megvesz persze az ember, a padlóburkolót, mindent, és hogy 1 óra alatt lerak az ember, hogyha jól halad, meg természetesen meg minden rendelkezésre áll, 1-2 négyzetméter, persze ott is venni kell csempevágót, meg venni kell egy térdelőszivacsot, meg egy vödröt, meg 1-2 apróságot, csak hogy egy 20-30 000 forint befektetéssel keres óránként 10-15 ezret, vagy 20 ezret, vagy ahogy éppen hogy halad, nekünk be kell fektetni 100 milliókat ahhoz, hogy 12 000 forintot el tudjunk kérni óránként, csak ez is akkor mi a drága, de röviden ennyi. A következő adásban ismét tartogatunk jó néhány érdekességet, mint hogy láthatjátok a háttérben már sok, tessék? Lehet még kapni. Lehet még kapni? Igen. Mit? Ennivalót. Lehet, kisfiam. Vannak több projektjeink is, van E32-nk, az autót már felújították, meg fogjuk oldani még rajta, ami maradt, mert maradt rajta bőven, és nem is olcsón újították fel, de nem tisztem senkit minősíteni. Próbáltam is az ügyfél, illetve a műhely között egy nagyon jó középvonalat megtalálni, mindenkinek próbáltam egy picit segíteni, hál' Istennek sikerült. Az autót rendbe tesszük, illetve a 36 M3-unk is szétszedésre került, illetve számos nagyon jó új projekttel készülünk nektek, de majd meglátjátok ezt. Köszönjük a megtisztelő figyelmeteket, köszönjük, hogy megnéztetek, kövessétek a csatornát, lájkoljatok mindenhol, ahol tudtok. Köszönünk szépen mindent, sziasztok! De ez hol volt? Ott. De hol ott? Ott, ha voltunk anyával és apával. De én vagyok az apa. Apával és anyával ketten voltunk. 3-an? Igen. És nem engedtem, hogy a pöttyös gokartot vezesd? Igen, de én is szeretnék gokartot vezetni. Na hát akkor gyerünk vezetni, megyünk? Hova? Hát pöttyös gokartot vezetni. Én nem az, ami ott van bent a autó között. Nem azt szeretnéd? Nem. Pedig az a tied. Nem az, aminek nincs kerekük. Nincs kerekük? Igen. Ez nem Dodge-em? Itt Dodge-et akarok, aminek nincs kerekük. Na, akkor gyerünk Dodge-emezni. Mi a Gulf kenőanyagait használjuk, hogy a motor sokáig éljen. Ajánljuk, te is tégy így. Gulf Premium kenőanyagok. Élmény a motornak. Cégünk biztonságtechnikai partnere, a Pro IT Management Kft. A legprofibb beltereink szolgáltatója, az MMM Interior. Támogató partnerünk a Futuril Orosháza, a régió egyetlen Futuril márkaboltja. Jó áll a hajam? Mehet? Hogy megyünk a Trackwoodra, megérkeztünk, és itt vagyunk. Ott kéne Mazsi mögött állnod ilyen nagy táblákkal. Tudod, és akkor cserélgeti. Felhúzta a pólóját és nyalogatta a melbimbóját. Gyerekek, ilyet lehet. Tomika! Az előbb meg Peti is ezt csinálta, nem lehet, itt komolytalanok az ember.
a kamerásnak is, hogy tegye el a kamerát, azt nyomkodjon. Meg mondom, hogy mindjárt megyek haza. Jó? Passzottakat mentek haza. De mondom, hogy De minek menni haza? mert minden végén. Takarítani kell, pakolni kell. Órabérben nézzük, amúgy órabérben. Melyiket nem tudjuk? Az azért van, hogy ne fusszon el oldalra a faszni. Nem kötögatják. Azt nem tudjátok. Nehogy ki legyen a tariszina egyik fele. Mérnek végzőségkel az, hogy ezt tudjátok, hogy azok. Agrár miért nincs?